Hol van? Mikor jelenik meg? Hiszen a fehér kezű gibbon volt a következő a listában. Hol van már? Pedig biztos, hogy jó helyen járok. Á, tudtam én, hogy itt lesz valahol. A fehér kezű gibbon, vagy tudományos nevén Hilobates lár, valamikor Dél-Kelet-Ázsia hatalmas trópusi erdeiben élt, Burmától a Maláj-félszigeten át a Nagy-Szunda-szigetekig. A családok a területeiket énekléssel védik. Minden reggel a család területének a határán éneklésbe kezd. Vagyis a szülőpár egy duettben énekel. Minden gibbonféle éneke sajátos, és ezen belül minden család éneke különbözik. Minden családnak külön dalja van. Ezek alapján fel lehet ismerni a különböző gibbonfajokat. További érdekességekért nézd meg a teljes videót!